Az elmúlt napokban annyit romlott a hallásom, hogy például nem hallom az autó zúgását, amit vezetek, a vonatot, amiben ülök. Nem hallom az utca zajnak egy nagy részét, csak a túlhangosat. Nem hallom a gyerek sírást, a kapucsengőt, a telefont. Tehát ezek mind-mind akadályoznak abban, hogy éljek. Viszont megtanultam alkalmazkodni. Megtanultam azt, hogy ha vezetek, ráteszem a műszerfalra a kezem, hogy tényleg jár a motor, tehát ellenőrzöm, sokszorosan ellenőrzöm önmagam. Az újdonság alapvetően a mostani rendszerben az, hogy maga a műtéti technológia nagyot lépett előre, iszonyúan lecsökkent az ideje, tehát gyakorlatilag 20 perc alatt végezhető el egy ilyen jellegű műtét. Nyilvánvaló ez nagyon sok előnnyel jár, és maga a bekapcsolás is sokkal hamarabb idő alatt lehetséges, nem kell várni sok-sok hetet addig, amíg a beteg csontjába beágyazott csavar megül, hanem technika segítségével 3 héten belül már be lehet kapcsolni ezt az eszközt, és hallóvá lehet varázsolni az addig nem hallott pácienseket. A gyerekeim, mikor születtek, megtanítottam arra őket, hogy ha nem értem azt, amit mond, akkor fogalmazza át a mondatot, és mondja másképp. És forduljon felém, nem hangosan. A süketeknek, illetve a nagyothallóknak a nagy részében nem kiabálni kell, hanem értelmesen beszélni. Mert azzal, hogy hangosan beszél, nem fogja jobban érteni a másik. Lengyelországban 250-300 beültetés történik évente. Angliában szintén ezek az esetszámok vannak, csak megfigyeljük az elmúlt 30 évben egy ilyen exponenciálisan növekedő tendencia szerint több mint 800 000 baha beültetés történt. Úgy gondolom, hogy Magyarországon egy ilyen 150-200 évi eset reális lenne, hiszen ez egy biztonságos, igen jó megoldását biztosíthatna nagyon sok elsősorban vezetéses típusú hallásvesztésnek. Itt nyilvánvalóan vannak abszolút indikációk, például egy olyan radikális üreg, amit gyakorlatilag hallókészülékkel igen nehéz ellátni, de nagyon sok olyan beteg van, aki azért nem használja a hallókészülékét, mert kényelmetlen, kellemetlen a viselete. Itt nyilvánvalóan ez egy szemléletváltást követően ez a pici kis implantátum elfogadottá válik Magyarországon is, mint hogy a környező országban, a nyugat-európai országban ez már egy teljesen természetes dolog. Gyakorlatilag láthatatlan, mert a hajvonalon belül történik, amikor meg felrakják, akkor olyan, mint egy hallókészülék. Szerintem az igények jelentősen nőni fognak. A készülékre 3 év garancia van, de ami a felbeültetett titánium csavart illeti, az gyakorlatilag örök garanciás, és hasonlóan a foghoz élete végéig stabilan benne marad az ember beágyazott csontjában. A felnőtt korban végzett implantációnál gyakorlatilag nem nagyon kell számolni implantátum cserével az esetek döntő többségében. Azonban, mint például a fogászati implantátumoknál ez előfordulhat, de hogyha figyelembe veszük, hogy ez egy 15 perces beavatkozás, igazából egy implantátum csere megfelelő finanszírozási háttérrel, az igazából nem orvosi problémát jelent, nem egy igazi komoly probléma. A mostani műtéti eljárás abban is segített, hogy a nagyon minimálisan előforduló ilyen bőr, pirosodás, stb. Ezt most meg ki tudjuk küszöbölni ezzel az új műtéti technológiával. Pont az egyszerűségében rejlik a nagyszerűsége, aminek köszönhetően nagyon stabil. Ez most már több 10 éve működő rendszer, gyakorlatilag nagyon sok páciens a világ számos országában használja ezt panasz nélkül. Az előtárgyalások folytak az egészségügybiztosító pénztárral, és ők bizonyos értelemben pozitívan állnak ehhez a dologhoz hozzá. Úgy néz ki, hogy lehet egy kis összeget elkülöníteni arra a jövő szempontjából, hogy az implantátumok közül ezt a fajta implantátumot is ki tudják választani azok a betegek, akiknek ilyenre van szüksége, mert hogy vannak drágább, másfajta betegségre vonatkozó implantátumok, vannak még olcsóbbak, és van ez a tartomány, ami mondjuk ez a 80-100 betegen tud segíteni, és ezeket mind vissza tudjuk terelni a hétköznapi életbe, a munkahelyére, a munkaterületekre, és tudja a normál életét élni, tehát a életminőségét visszakapja olyan formában, mint ami korábban volt. És ez nem olyan nagy költség, tehát azért az OEP nagyon pozitívan áll hozzá ahhoz, hogy ezek az emberek, akik végülis, hogyha a szociális hálóra szorulnának, sokkal többe kerülnek hosszú távon az országnak, mint így, hogy ők vissza tudnak térni, ugyanúgy tudnak dolgozni, vagy akár bármilyen más munkát vállalni.
Örülök annak, hogy az ORT-nél nyitott ajtókat találtunk ki, és abszolút együttműködő volt, és ennek is köszönhető, hogy maga az anyacég Magyarországra hozta ezt a legújabb technológiát. Nagyon büszkék vagyunk erre, hogy Szegedre került. Itt azt tudni kell, hogy Szegeden itt a korábbi intézetvezetők tevékenységének köszönhetően egy igen komoly kokleáris implantációs tím alakult ki, és erre ráépült ez a másik vonal, amiben szerencsém volt viszonylag korán bekerülnem. Talán ez a több évtizedes kapcsolat a céggel igen jó kapcsolat volt annak a hátterében, hogy megkaphattuk ezt a lehetőséget, hogy a piaci bevezetését ennek így világszerte klinikánkon végezhettük el. Igen nagy verseny folyt azért így nemzetközileg is, hogy hol történjen az, ami szakmailag egy igen fontos előrelépésnek tartható. Ezzel lassan fölzárkózunk nem azt mondom, nyugat-európai országokhoz, hanem körülöttünk levő kelet-európai országokhoz is, ahol eddig igen jelentős elmaradásunk volt. Egy nap, egy orvos, 200 beteg, akik ráadásul kisgyermekek. Önök szerint lelkiismeretesen lehet ilyen feltételekkel kezelni őket? Pedig hasonló helyzet gyakran előfordul a gyermekügyeleteken. Hogy más ne említsünk, például a nyári fülfájós szezonban a fővárosi gyermekfülészeteken. A helyzet az orvosok szerint egyáltalán nem egyedi. Azaz, hogy 200 körüli beteget kell ellátniuk 24 óra leforgása alatt, mindeközben több, akár életmentő műtétet is el kell végezniük. Azt állítják, hogy nem a júliusi struktúráltalakítás miatt volt több ízben is irdatlan tumultus a várótermekben, hanem ez legalább évtizedes probléma. Azt ígérik, hogy januártól többé nem kell órákig várakozniuk a szülőknek fülfájós gyermekeikkel. Viszonylag kevesen vannak a Betesda Gyermekkórház fülorgégészeti rendelésén. A nagy nyári pancsolások okozta főgyulladások miatti tömeges betegforgalom az ősz első felében rendszerint visszaesik. Most nagyon kevesen vannak, így szokott ez lenni máskor is. Nem, általában itten fél napig szoktunk itt ülni, úgyhogy már itt a szülők között mondjuk, hogy egy heti hideg élelem az, ami szükséges itt a gyerekekkel. És nehezen is bírják, tehát a gyerekek sajnos türelmetlenebbek. Teli van a város, sokszor nem lehet leülni, és úgy a folyosó végéig is, vagy át itt az italautomatáig is állnak a szülők. Judit kislányával 2 havonta jár ide, mert Pannának rendszeres fülhurutja van, az egyik fülét már meg is műtötték. Akkor önök hazajáró vendég? Így van, lassan a béletünk van a Betesdában. A másik nagy fővárosi gyermekeket ellátó intézmény, a Henypál Gyermekkórház folyosóján már többen vannak. A várakozók száma azonban még így sem közelíti meg a hétvégi ügyeleteken megjelenők létszámát. Nyáron is volt nem egy esetben, egy hétvégi napon még 200-at is meghaladott a betegforgalom, amit el lehet képzelni, hogy egy orvosra mekkora terhet ró és mekkora terhet jelent, különösen annak fényében, hogy ezek között néhány valóban súlyos eset is előfordult, néhány műtétet is kellett végezni ugyanannak az egy orvosnak, miközben ennyi beteget ambulantel el kellett látnia. Mindezt 24 órán keresztül. Ez azt jelenti, hogy a műtéteket is beszámítva átlagosan 8 percenként kellett az ügyeletes orvosnak egy-egy kisgyermeket megvizsgálnia, diagnózist felállítania, kezelnie és a szülőket tanácsokkal ellátnia. Ezért azt el lehet képzelni, hogy az orvos is emberből van, és mondjuk a 186. beteg után a figyelem már nem biztos, hogy ugyanolyan pontos és intenzív és erős, mint az első után, és nehogy Isten, ha 186-nak jön egy igazán súlyos és egy nehéz diagnosztikus vagy terápiás problémát, egy nehéz műtétet jelentő eset, akkor egy fáradt, kimerült orvossal találkozik, és az adott esetben veszélyezteti is a normális betegellátást. Tehát ez senkinek sem jó ez a helyzet. Ez emberfeletti munka, egyébként nagyon alacsonyan megfizetett munka, mert ezekre az ügyeleti ellátásokra nagyon kis pénzt tud szánni az ellátórendszer, és fenntarthatatlanná vált. Az ilyen esetek azonban korán sem számítanak sem újnak, sem kivételesnek. Az, hogy most nyáron 200-an voltak a Henypálba,
Ez ezelőtt 3 vagy 5 vagy 10 évvel is ugyanígy volt, és a Betesdában is nagyon sokszor vannak 200 körül ilyen. Az, hogy ebből akkor média hír lett, ez csak annak tulajdonítható, hogy akkor valaki, a média érzékeny személy ott volt, aki ezt hírré tette. Nálunk a nyári hónapok számítanak igazából főszezonnak, ugye akkor vannak ezek a különböző külső hallójáratgyulladások és egyéb ilyen elváltozások, amik miatt a szülők fülorgégészhez fordulnak, és hát ez ekkora számot eredményezett, több alkalommal is. Kérdés, hogy miért alakulhat ki időről időre ez a megdöbbentően magas túlzsúfoltsága a gyermekfülorgégészeti ügyeletet ellátó 3 fővárosi kórházban. A problémának több gyökere is van. Ez az ellátás az idegentest ellátásra jött létre, ahol egy akut beavatkozásra van szükség az idegentest eltávítására. Idegentest számos helyre bekerülhet a testünkbe, előfordulhat a gyomor-bélrendszerben, a nemi szervekben, a légutakban és a fülben is. És erre az ellátásra tényleg ezek a gyerekintézmények, a korábbi Budai Gyerekkórház fülorgégészeit jelen pillanatban dolgoztató János Kórház, a Henypál Kórház és a Betesda Kórház alkalmasak, mert egy idegentest eltávolításhoz ebben jártas szakemberek, illetve intenzív gyógyászok, aneszteziológusok és gyerekgyógyászok, gyerekellátásra adaptált műtői infrastruktúra szükséges. Tehát igazából ezért volt ebben a rendszerben tartva ez az ügyelet, mert itt tudják ezt az egyébként időnként életmentő beavatkozást elvégezni. Tehát ennek a típusú ügyeleti rendszernek a teherbíró képességét jelentősen alultervezték. Másra találták ki, mint amire valójában használják. Az idegentest ellátást végző orvosra néhány apró műtét várna a 24 óra alatt. Ehelyett fájós fülek garmadáját kell megvizsgálnia. Erre az ellátást tevődött rá, amiről az előbb beszéltem, az a fültorok, esetleg orr problémák sorozata, ami tulajdonképpen egy maximum szakrendelő, sokkal inkább gyerekalapellátási szintű ellátás. És ez ellehetetlenítette, ez a hatalmas betegtömeg magát az idegentest ellátást is, illetve a kettő egymást lerontotta, mert ha bejön hirtelen egy súlyos idegentesttel egy gyerek ebbe a rendszerbe, akkor az nagyon sokszor gyors beavatkozást igényel, akkor a folyamatosan szaporodó, esetleg már több 10 beteg, az kint vár az ambulancián, amíg az egyszemügyeletes fülorgégész ellátja azt, amit gyorsan el kell látni, és a betegek nem értik, hogy miért nincsen orvos a rendelőbe. A túlzsúfoltság másik oka a szülők szokásaiban keresendő. Azt kell mondanom, sajnos a magyar egészségügyi kultúra viszonylag alacsonyabb, tehát egy csomó elváltozást, bajt nem tudnak otthon kezelni a szülők, nem tudják a helyén kezelni ezt a problémát. A felvilágosítással is baj van, ezt a fajta népnevelő funkciót, ezt letettük, tehát rájöttünk arra, hogy nem igazán szerencsés ilyenkor a szülőkkel vitába keveredni. Ha elhozza ide a beteg gyermekét, akkor mi erre koncentráljuk, igyekszünk ellátni, és legfőjebb, ha ez szóba kerül, akkor megemlítjük, hogy bizony erre helyben is találhattak volna megoldást. Uram, bocsánat, nem az éjszaka közepén, hanem normál időben, és esetleg egy tabletta fájdalomcsillapítóval, vagy egy kis borogatással, vagy néha egy kis jó szóval, türelemmel, ezt kihúzhatták volna bőven a másnap reggelig. A fülorgégészek szerint emellett sok házi gyermekorvos meg sem vizsgálja a beteg fülecskét, hanem egyből a fülészetre vagy fülészeti ügyeletre küldi a kisbetegeket. Sajnos kicsit a gyerekorvosok is talán elkényelmesedtek olyan szempontból, hogy azokat a dolgokat is elhárítják, amiket mondjuk a rajtán túl egyértelműen a gyermekorvos lát el. Ez is sokszor a fülorgégész a gyermekfülészetre hárul. Tarthatatlan és nem szükséges ilyen mennyiségű gyereket egyszerűen csak fájós torokkal vagy fájós füllel meg elvinni ügyeleti ellátásra. Ezt az ellátórendszernek egészen más részei végzik ezt a munkát mindenhol máshol, tehát alapvetően gyerekházi orvosi ügyelet. Lehet-e itt ezen a rendszeren javítani? Több ponton is lehetne javítani. Az egyik legfontosabb dolognak azt tartanám, hogyha egyáltalán az általános kultúra egy kicsit javulna ezen a téren, tehát valóban akkor fordulnának a szülők, illetve a gyermekekkel a szülők
ügyeleti ellátásra, amikor arra valóban szükség van, és akkor is oda mennének, ahol azt valóban el lehet látni. Biztos, hogy javítani kell a kommunikáción, javítani kell a gyermekorvosok fülorgégészeti, vagy részben a fülorgégének azokat a betegségének az ellátási módján, amelyek hozzájuk tartoznak. Javítani lehetne, mindenképpen javítani lehetne és kellene is, hogy az új beutalási rendnek jobban megfeleljünk, ügyeleti időben is. Tehát valamilyen módon kicsit megosztani a terheket és kicsit szétteríteni ezt a problémát. Erre most a struktúra átalakítás lehetőséget ad. Nagyon sok felnőtt fülorgégészeti osztályon folynak gyerekfülorgégészeti beavatkozások, például mandulaműtétek, illetve gyerekfülorgégészeti igen jelentős ambuláns forgalom, és ezek az intézmények kérték is azt, hogy ők gyerekfülorgégészeti területeket kapjanak. Tehát a pillanatnyi gyerekfülorgégészeti ellátási térképen a 3 nagy gyerekellátó mellett megjelent 5 másik intézmény, akiknek nagyon jó fülorgégészeti osztályuk van, és a gyerekellátásra is képesek, az annak megfelelő minimum feltételeknek is megfelelnek. De így a teher sokkal több felé tud oszlani, és ezért a szakemberek is elviselhető terhelést kapnak, az intézmények is, és a betegek pedig több ellátótól biztosabb és jobb ellátást fognak tudni kapni, mert a kétféle rendszer nem fog összemosódni. Ilyen értelemben hangsúlyozom, hogy egy régen meglevő problémára, ami most nyáron neveződött, talán jobban meg a médiában, de bármikor megneveződhetett volna, a struktúra átalakítás egy választ kínál, amivel a jövő évi ügyeleti beosztástól tud élni a rendszer. Január 1-től tehát több fülészeten látnak majd el ügyeletet Budapesten. A hivatalos listát adásunkig még nem hozták nyilvánosságra. Várjuk kérdéseiket, akár a Baha kapcsán, akár a gyermekfülészeteken azóta tapasztalt helyzet okán. A Hír TV honlapján keressék a gyógyhírt, műsoraink letölthetők, és ott vagyunk a Facebookon is. Jó egészséget kívánok Önöknek, köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! A Gyógyhírmagazin a Béres Gyógyszergyár támogatásával készült. Mindent füllel folytatjuk, gyere Ági. Doktornő már vár bennünket, mégpedig dr. Somi Ildikó, felnőtt és gyermekfülorgégész szakorvos. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Gyere csöcsülve! Jó napot kívánok! Hát fülbetegségek, mert hát azért azt gondolom nagyon fontos szervünk a fül, hiszen azért ez nem csak a hanghullámok továbbítására való, hanem igazából a test mozgását is érzékeli, hogyha itt az egyensúlyról beszélünk. Úgyhogy már csak ezért is nagyon fontos, összhatásában nézve a szervezetnek. A gyerekekből indulunk ki, akkor az a bizonyos középfülgyulladás, ugye, az a leggyakoribb. Azt igazából mitől lehet kapni, doktornő? Mert én úgy vesztem észre, hogy ez legtöbbször valami más, akár mondjuk egy felső légúti betegségnek lehet már egy szövődménye? A középfülgyulladás tulajdonképpen nem önálló betegség, hanem egy felső légúti hurutnak a része, szövődménye. A betegség mindig az orrban kezdődik, és náthával kezdődik, és a nátha, az orrbetegség, az arcüreggyulladásba folytatódik, és onnan húzódik át a fülkült közvetítésével a középfülre. A középfülnek nagyon drámai tünetei vannak, de az az előkészületi fázis, amikor még nincs igazán gennyes középfülgyulladás a gyereknek, csak folyadék, idézőjelben csak folyadék van a fülében, annak az a jellegzetessége, hogy a gyerek rosszul hall. Nem mindenki veszi észre, és van egy nagyon frappáns műszer a birtokunkban, minden gyerekfülész rendelkezik ezzel a műszerrel, amivel beillesztjük a hallójáratba a műszer végét, egy gumi illesztékkel, abszolút fájdalmatlan, és egy pillanat alatt meg tudom mondani a gyereknek, akár a szülőknek, hogy van-e folyadék a gyerek fülébe, vagy sem. Ezt az ábrát azért hoztam el, ha esetleg lehetne látni, mert itt mutatom, hogy egy mosolygós kislánynak megmértük a fülében a nyomást, és hogyha tökéletes a fülében a nyomás, akkor egy ilyen szép hullám rajzolódik Gauss görbe, és amennyiben bedugul az óra, mint ahogy most az enyém is be van dugulva, akkor elkezd csökkenni a nyomás,
mit ad Isten, folyadék kezd fölhalmozódni a fülben, és amikor telítődik folyadékkal a füle a gyereknek, akkor viszintes vonal rajzolódik, sőt, akkor is viszintes a vonal, ha valakinek kifakad a füle. Nagyon nem vagyok boldog tőle, hogyha a folyamat eljut odáig, hogy már a gyereknek folyik a füle, és ami nagyon jellegzetes tünet a középfülgyulladásnál, a halláscsökkenésen túl magasláz és heves fájdalom. Ordító fájdalom, nem lehet eltéveszteni. Nincs az a szülő, aki eltéveszteni, hogyha a gyerek valamelyik oldalon jelzi a heves fülfájdalmat. Egyébként meggyőződésem, hogy nincs olyan fülbetegség, ami egyoldali. Legfeljebb az egyik oldalon kezdődik, a másik oldalon folytatódik. Doktornő, híve ennek a felszúrjuk? Vagy hát nem híve, hanem egyáltalán, tehát itt sok szülő fél ettől és elgondolkodik, hogy például bizonyos betegségeknél fel kell ezt szúrni. Mi a megoldás? Igen. Hát a megoldás a megelőzés lenne, meg hát a gyógyítás tulajdonképpen. A náthát kell korrektül kezelni. Az orrváladék eltávolítása gyakorlatilag a középfülgyulladás megelőzését jelenti. Az a gyerek, aki még nem tud tökéletesen orrot fújni, annak természetes, hogy el kell távolítsuk az orrváladékát. Én azon a klinikán dolgoztam 20 évig, ahol a szívótechnikát kidolgoztuk, és azt mondtuk, hogy ha a gyereknek eltávolítjuk az orrváladékát, akkor nem alakul ki a fülszövődmény, nem alakul ki az arcüregbetegség. Tehát amit én tanácsolni tudok a szülőknek, ha elkezdődik a nátha, már pedig most mindenütt elkezdődik, mert mindenki náthás, akkor igenis figyeljünk oda rá, hogy a gyereknek dúl az orra, folyik az orra, és ha egy héten túl a nátha nem szűnik meg a házi praktikákra, akkor igenis forduljanak szakorvoshoz, és ha lehetőség van rá, akkor mérjük meg a gyereknek a dobüregi nyomását, és akkor nem alakul ki az általam hétfejű sárkánynak nevezett betegség. Van még idő, hogy tanácsot adjak? Nem tudom, hogy a doktornő hallott-e kicsit hangosabban, mert az én fülem is be van dugolva. Ja, jó. Tehát nem tudom, hogy a doktornő hallott-e arról, hogy az indiaiak használnak egy kis, az Aladin csodalámpájához hasonlító kis edénykét, amiben sóoldatot töltünk, és a sópáráról beszélünk. Azt amúgy is használjuk, ugye a forró sót. Igen, tehát ez egy fiziológiás só, és ezt öntjük fel vízzel, és ezzel a kis edénykével minden nap reggel, ébredés után át tudjuk öblögetni az orrunkat. Ezáltal az egész garatot átmossuk, a só az fertőtlenít, tehát akkor kevésbé megszűnik a gyulladásnak az esélye, vagy legalábbis csökken, tehát akkor ez kihathat, ez akkor egy jó tehát módszer. Ön arról beszél, ami az árszpoétikánk, az orrhigiéné. Az orrba sokkal több szennyeződés jut nap, mint a szájba. A gyerek percenként 16-szor beszívja a környezetszennyeződést, a felnőtt csak 32-szer. Tehát a gyerek sokkal veszélyeztetettebb. Okay. Tehát amit ön mond, hogyha kimossuk a kipufogó gázból származó részecskéket, hogyha kimossuk azokat a baktériumokat, vírusokat, amik megtelepednek az orrban, és okozzák majdan a szövődményeket, ezzel mint egy prevenciós tevékenységet folytatunk. Nagyon okos dolog, tehát hogyha a gyerek ezt hagyja, akkor én mindig örömmel üdvözlöm, hogyha a szülők azt mondják, hogy bármi nemű orrhigiénés tevékenységet hatékonyan tudnak otthon végezni. Ez minden drogériában kapható egyébként, és én már megtanítottam gyerekeknek is, és nagyon szívesen csinálják. Jut még eszembe csak azért, hogy egy nagyon picit másról is beszéljünk, ami nagyon fontos. Közösségben egy kislány mesélte, hogy megkérdezték a helyes fülpucolásról. Léteznek ezek a kis fülpucoló pálcikák? Doktorné ezzel egyáltalán egyetért? Vagy pedig a törölköző csücskét sodorjuk össze a gyereknek, és tehát, hogy mennyire kell azt kipuszkálni, a fülpiszkáló pálcika mennyire tudja ott a dobhártyát egyáltalán sérteni? Ezek veszélyes dolgok ám. Ez a fültisztítás egy nagyon kényes kérdés. Én mindig azt szoktam mondani a szülőknek, ha rám hallgatnak, akkor nem takarítják állandóan és nap mint nap, mert a fülnek van egy öntisztuló rendszere. Az a fülzsír, ami a fülbe termelődik, az egy védőréteg. Védi a gyulladástól a hallójáratot. De akkor ezek szerint valamennyinek lenni is kell ott. Ami tehát a bemenetben van, az nem esztétikus. Maradjunk annyiban. Ez természetes, de akkor mondjuk ott azt egy körkörös mozdulatokkal jobban ki lehet. A körkörös mozdulatokkal, így ahogy mondja, ki lehet törölni. Na most az a kis fültisztító pálcika, hogyha ugyanolyan átmérőjű, mint a hallójárat, azzal nem kitakarítjuk a fülzsírt, hanem betakarítjuk. Maradjunk ennyiben. A mélybe lehet tolni, tehát én mindig a hallójárat redői
füleinek a tisztítását javaslom azzal a pálcikával, és az abszolút bemenetet. De ha rám hallgatnak, a megnedvesített pelenkának, a régi pelenkának, vagy akár egy papír zsebkendőnek a végén, hogyha megcsavarjuk a hallójáratba, tökéletesen ki lehet takarítani a fület, igen. Nem kell minden nap. Doktornőt átengedjük a telefonálóknak, biztos, hogy lesz rengeteg minden, és tudom, hogy még hozott ezt, azt, meg erre a visszatérünk, jó? Úgyhogy visszavárom ide a stúdióba. Köszönjük, nézzük meg, Ági, hogy Judit, hogy köszönjük szépen, doktornő. Doktornő pedig visszajött a telefonoktól, biztos, hogy sokan keresték, és én nagyon sajnálom, doktornő, hogy arra a bizonyos sapkára ott nem volt időnk, amit az asztalon mutattunk, mert az is egy jó kis védő dolog. Viszont vannak itt könyvek. A könyvek a saját könyveim. Látom. Igen. Csupa nátháról szól. Mindenféle variációban, akkor ezek szerint van, ami gyerekeknek szól, valami felnőtteknek szól. Kettő a szülőknek. Játékos könyvek ezek. Tanmese gyakorló náthás gyerekek szüleinek. Ez a kisebbeknek, ez a nagyobbaknak. Végigvezetem a gyerekeket a nátha szövődményeinek útján. Nátha, arcüreggyulladás, fülkörthurut, savó a dobüregben, ormandula, duzzanat, légcsőhurut, hörghurut. Nem nagy öröm, de általában a nátha ott fejeződik be, hogy köhögni kezd a gyerek. És akkor viszont már végigjárja ezt az utat, és a legfontosabb állomása az arcüregben van, a következmény a fülben. És az imént a középfülgyulladásról beszéltünk. Törvényszerű velejárója az elhanyagolt náthás arcüreggyulladásos gyereknek. Nem szabad hagyni, hogy odáig fajuljon a dolog, időben kell elkezdeni a náthát gyógyítani, és a telefonálók is azt kérdezték, hogy tegyék. Rendszeresen tanítsák meg a gyereket orrot fújni. Szerintem ez nagyon fontos. Nagyon fontos. Ez nagyon fontos. A könyvben van írva, hogy kell. Nem a könyvet akarjuk eladni, a filozófiát. A náthát, tehát az orrot külön-külön kell kifújni, az orrsprét nem szabad az orba dugni. Nagyon fontos, hogy a végét ne szennyezzük, mert állandóan visszavisszük a kórokozókat. A fülét alkalmasint melegítsük, mert a fülébe kocsonya képződik. Ha kocsonyát megmelegítjük, húsleves lesz belőle, tehát célszerű a fület akkor is melegíteni, amikor még nincsenek effektív tünetei a fülbetegségnek, mert a nátha szövődményeiképpen törvényszerűen kialakul. Doktornő, olyan élvezetesen tudja mondani, hogy szerintem most nincs az a szülő, aki ne figyelt föl, aki természetesen otthon van és néz bennünket, és ezt ne fogadná meg. Úgyhogy így legyen, és a könyvek is érjenek el sikereket. Köszönöm szépen, hogy itt Köszönöm, hogy elmondhattam. Kellemes ünnepeket kívánok. Dr. Somm Ildikó pedig már itt van velünk, az arcüreggyulladás a témánk, de hogyha arra gondolok, hogy a számomra, akinek egyszer volt az életében, a nátha tipikus tüneteivel kezdődött minden, akkor Ildikó, hol van az a határ, amikor már nem nátha, hanem mondjuk már arcüreggyulladásról beszélünk? Tulajdonképpen való igaz, hogy a náthával kezdődik, de ha a nátha nem gyógyul meg egy hét alatt, akkor szövődményei lesznek. Én éppen magamnak is van egy ilyen hasonló tünetem, úgyhogy éppen prezentálhatom magamon, hogy milyen az, amikor eldugul valakinek az orra, és az orrdugulás következménye a füldugulás, de a legjellegzetesebb tünet a szűnni nem akaró nátha és az éjszakai köhögés. Minden életkorban előfordul, a csecsemőkorban is. Kevesen tudják, hogy csecsemőkorban az arcüreg már fejlett, a homlokürege nem fejlett ki a csecsemőnek, tehát arcüreggyulladással lehet a kisbabának is. És általában úgy szokott kialakulni, hogy az óvodáskorú testvér hazahozza a közösségből, ez most a gyerekközösségben népbetegség, én úgy látom, és a pici baba is elkapja, és a gyerekre felügyelő nagymama is, úgyhogy a közelmúltban írtam egy cikket egy folyóiratban, az a címe, hogy náthás a család. Az egész család úgy válik náthássá, hogy az agresszív kórokozók, amik a gyerekközösségben sajnos előralkottak, azok hazakerülnek, és a közösségből előbb-utóbb a család betegségévé válik. Na most milyen tünetei vannak? Ahogy az imént elmondtam, egy héten túl tartó nátha orrdugulás, és ami nagyon-nagyon jellegzetes, hogy a gyereknek előbb-utóbb gyengébb lesz a hallása. Ez a halláscsökkenés először a fülkörthurutnak az oka tulajdonképpen, és a fülkörthurut következménye, hogy a nyelőmozgásokkal nem kap levegőt a dobüreg, és a dobüregbe képződő folyadék az olyan, mint a kocsonya. És hogyha a kocsonyát megmelegítjük, gyakorló háziasszonyok lévén, akkor tudjuk, hogy abból húsleves lesz, és ezért kell a fület is melegíteni. Fület is melegíteni, például ilyen jó kis sapkával, a fülmelegítő gyógysapkát látjuk éppen, és a gyógysapkának mind a két füle fölött ugye
ha szabad megmutatnom, akkor a füle fölött ott van egy betét, amit meleg vízbe meg kell melegíteni, és hogyha ez átveszi a víz hőmérsékletét, kb. 20 percig kell úsztatni a meleg vízbe, és ez egy ingerterápia, tehát nem kell egész nap a gyerek fülén tartani, hanem körülbelül ugyancsak 20 percig, mert a betét is tudja a fizikát. Amennyi hőt közlünk vele, annyit tud leadni, és akkor tulajdonképpen a megmelegített kocsonya az elfolyósodik, és ha az orrüreget szabaddá tesszük, akkor gyakorlatilag kiürül. Elhoztam De bocsáss meg, ez tulajdonképpen régen a só volt, nem? Vagy butaságot beszélek? Zokniba só? Bizony. Mert én erre nagyon emlékszem, hogy ez édesanyám sokszor. Igen, ez már a modernebb változat. Igen, ez most a legújabb. A zokni só az azért nem aktuális már, mert rendhagyó módon mindenkinek 2 füle van, és az zokni só az általában csak az egyik fület melegíti, és tulajdonképpen a gyerekek nem szeretnek ráfeküdni az oknisóra, sokkal jobban szeretnek szaladgálni a sapkával együtt. Én elhoztam az arcüreggyulladás ábráját, és ha szabad ezt megmutatnom a nézőknek, szeretném megmagyarázni, hogy tulajdonképpen miért nem gyógyul meg könnyen az arcürege, hogyha valakinek befertőződik. Ha nem ijesztő a pószter, a koponya frontális metszetét prezentálom, ez a beteg oldal, ez az egészséges oldal. Kicsit kifelé fordítjuk kamerát, úgy, igen, nagyon jó, köszönöm, igen. A kórokozó bemegy az orrüregébe, elkezd ugye szaporodni, és hatására váladék termelődik, és a váladékban olyan sok kórokozó van a váladékkal együtt, hogy szinte színültig van az orrjára, és ezen a nyíláson keresztül bemegy az arcüregbe, és az arcüregnek magasan van az élettani nyílása, hála annak, hogy fölegyenesedtünk, és a luk magasra keveredett, és itt egy tűzfészek alakul ki, és annak hatására több millió kórokozó szaporodik el, és már színültig van váladéka az arcüreg, mikor a túlfolyás ürül, kivéve éjszaka, amikor viszintesbe vagyunk általában, és akkor viszont az arcüregnek a teljes tartalma bezúg